Számos hagyomány kapcsolódik Márton napjához, melyek közül néhányat a várdombiak is igyekszenek minden évben feleleveníteni. Idén példátlan összefogásban sikerült ünnepelni, hiszen a várdombi óvoda és általános iskola, a község német nemzetiségű önkormányzata és az Ede hagyományőrző csoportja gondoskodik a járásnap hagyományának ápolásáról. November 11-én délelőtt az általános iskolások kezdték a hangulat megteremtését a nemzetiségi napon. Ennek keretében ismerkedtek meg osztályonként a német nemzetiség történelmével és hagyományaival. A 8. osztályos fiúknak rendezett legényavaton a hangulat a tetőfokára hágott. A lelkes szurkolás után Tóth Gábor győzött, aki az által választott lányt meg ajándékozta egy kendővel. A falu nagy közössége számára német nyelvű misével kezdődtek a programok, melyet a bonyhádi német nemzetiségű kórus tett különlegessé. Als Jesus einmal im Tempel dem Opferkasten gegenüber saß, sah zu, wie die Leute Geld in den Kasten warfen. Viele Reiche kamen und gaben viel. Das kam auch ein arme Witwe und warf 2 kleine Münzen hinein. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Ezután a templom melletti 3-as emlékmű megkoszorúzása volt a fény és a termények megáldása következett. Lasst uns rühmen, lasst uns preisen, und des Volkes eines Volkes Söhne, deutsche Sprache, deutsche Art, die Feder hochgehalten, haben freudig uns bewahren. Mérhetetlen, félelmetesen dicsőséges és csodatévő Isten rendeltet így, a teverédvetett hitének megvallásával
áld meg és szenteld meg ezeket a gyertyákat. Árazd rá kegyelmedet Krisztus, a mi Urunk által. Wir sind eines Volkes Söhne, deutsche Sprache, deutsche Art, die die Vögel hochgehalten, aber treu uns der Gott, aber treu uns der Gott. Istenünk, a Te igét szenteld meg mindent, árad ki bőséges áldásodat ezekre a teremtményeidre. Add, hogy akik ezeket szent akaratod szerint neked hálát adva használják, szent neved segítségül hívására, nyerjenek tőle testi-lelki erőt és üdvösséget, Krisztus, a mi Urunk által. Könyörögjünk, Istenünk, Te szent fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak föltámadásával megörvendeztetted a világot. Áld meg és szenteld meg ezeket a Te bőkezűségedből nyert ajándékokat, és töltsd el szívünket szent lelked örömével, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Heiland, gib uns deinen Segen, stirb mit deiner Gottesmacht, Krieg und alle meine Lieben, schenk uns eine gute Nacht, Krieg und alle meine Lieben, schenk uns eine gute Nacht. Heiland darf nicht länger weilen, dir so gern nur bei dir war, doch die Grüße liegt vom Herzen, liebe Heiland, gute Nacht. A megáldott fényt a legkisebbek lábjánokba zárták, majd énekelve körbenyeltek vele a falu központját. A tájház udvarán eközben készült a forradból, a zsíros kenyér, érkeztek a sütemények és a sütőtök, a tájház pincéjében pedig orkosztoltak. A lábjónos tábornok visszaérkeztek, a igazi mártinapi hangulat uralkodott a helyszínen. Ekkor került sor a legények versenyére. Ebben az évben 5 nő vállalkozott, hogy a hagyományokhoz hű feladatokkal, mint például kukoricamorzsolással, asztalcipeléssel, vagy a szívással szórakoztassák a közönséget. A lírai, ügyességi, illetve erőléti feladatok során végül Simon Tamás győzedelmeskedett. Két percig szóljanak. Oké, még 8 másodperc.
Köszönjük!